kapásunk előadását fogjuk meghallani Kővári Zsolt főkutatási területi úton a tevékenység. Igen, majdnem, kicsit bővebben. Egy korábbi megszólalását már, aki esetleg érdeklődött, hallhatta a Klub Rádióban. Mi gondolom ennek egy kicsit bővebb változatát fogjuk hallgatni, mint ami ott elhangzott. És akkor köszönöm szépen. Én köszönöm a felkérést, és szeretettel üdvözlök mindenkit. A nevem az már elhangzott. Innen a hosszú rövidítésű intézetből jöttem, az a Akadémiának a Csillagászati és Földrajztudományi Kutató Központjának a Csillagászati Intézete. Ja, és most éppen alszik a képernyő. És a mai téma, ez a kozmikus hatások és a klímaváltozás kapcsolata, ez a Szkeptikus Társaságnak a összejövetele, vagy rendezvénye, és én is tagja vagyok ennek a társaságnak. Most a klímáról lesz szó, de nem a szkeptikus értelemben, tehát én nem vagyok klímaszkeptikus, és nem is szeretnék nagyon foglalkozni azzal a részével, ami az emberi tevékenységet illeti, tehát az abból eredő globális hatásokkal. Én a saját szakmámra, saját témámra koncentrálok, és a tágabb értelemben kozmikus hatásokat veszem így sorra. Na hát milyen kozmikus hatásokra kell gondolni, amikor a klímával kapcsolatos eszmefuttatásunkat szeretnénk így elindítani? Hát elsősorban a napra gondolunk. Ugye a nap az sugároz, fotonokat bocsát ki, részecskéket indít el felénk, napszél és a többi ultraibolya és látható fény és egyéb sugárzások. A nappal kapcsolatban meg kell említenünk, hogy a nap körül kering a Föld, de nem pont körpályán. Ennek a pályának van egy kis torzulása, ugye ellipszis-szerű. Ennek az ellipszisnek egyébként vannak hosszú időskálán jelentkező változásai is, majd látni fogjuk. Azon kívül a Földnek a forgástengelye, amire azt gondoljuk, hogy viszonylag stabil, ez valóban igaz, rövid időtávon, de azért hosszabb időskálán, tehát 10 000 éves időskálán már ennek a dőlésnek is, tehát ez a tengelydőlés is változik különböző formákban. Azon kívül érik a Földet, így a Föld atmoszféráját, egyéb hatások is, amik nem a napból jönnek, bár a napból is jön a kozmikus sugárzásnak egy része. Ezt mondjuk kisebb energiaszintű kozmikus sugárzásnak hívhatjuk. Aztán a galaxisból, tehát a tejútrendszerből, amiben a nap is ugye benne van, a naprendszer nap és a bolygói, ebből a galaxisból is például szupernova robbanások eredményeképpen nagyobb energiájú kozmikus sugárzás éri a Földet, és hát persze vannak az ennél még nagyobb kozmikus sugárzások, ami komponens, ami extragalaktikus eredetű, például vannak olyan aktív galaxis magok, amelyek benne a folyamatok olyan hihetetlen nagy energiákon zajlanak, hogy hiába vannak ugye több millió fényévre, vagy milliárd fényévre akár, inkább milliárd, mint millió, ezek az extragalaktikus források, mégis érezzük ezek hatását. És hát minden egyéb, ugye, de akár felsorolhatjuk a idegen civilizációk különböző fegyvereit, amit majd rajtunk fognak kísérletezni. Na de! Milyen hatások, ugye a hatások között a Föld tengelyferdessége szerepelt, illetve a Föld pályájának a változása hosszú időskálán. Hát ez az egyik az excentricitás, a másik a tengelydőlés, aminek végül is a részeként tárgyalható az a recesszió, ami a Föld forgás tengelyének a lassú körzése, ugyanúgy, ahogy
ahogy a bugócsigát régen játszott mindenki, gondolom, bugócsigával, annak a tengelye is, a bugócsiga gyorsan pörög, de a tengely szép lassan köröket írt le. Hát ugyanígy viselkedik a Föld is, és ennek az idő skálája nagyjából ilyen 20-23-24 ezer év. Azon kívül a tengelydőlés maga sem teljesen állandó, annak is van kis változása, itt lehet látni néhány, ugye 23,5 fok most jelenleg, 22,5 és 24,5, tehát egy picit ez is röcög. Ezeket a folyamatokat egyébként egy Milankovics nevű úriember vizsgálta, és ezért róla nevezik el Milankovics ciklusoknak ezeket a hatásokat. Ugye itt az excentricitással kapcsolatban meg kell jegyezni, hogy a értelemszerű, hogy a naphoz közelebb vagyunk, akkor nagyobb sugárzás éri a Földet, és hogyha távolabb, akkor kisebb ez a hatás, és hát ezt próbálja itt az ábra illusztrálni. Ezeknek a hatásoknak az eredménye, ugye itt lehet látni körülbelül a időskálákat is összehasonlítva, tehát itt a precesszió, a tengelydőlés, az excentricitás, és ennek következtében különböző összetevők eredményeként a solar forcingnak hívjuk ezt a hatást, ami végül is a napnak a besugárzási hatása a Föld, és ennek a változása. Ezek a hatások mindösszesen nagyon jól leírják azt a mondjuk 1 millió éves időskálán ismert változásokat, amik itt alul szerepelnek a grafikon, ezek a eljegesedési időszakok és a meleg időszakok. Itt a meleg időszakok a szürkével jelzett sávokat jelentik a Föld történetében. Tehát most jelenleg éppen egy meleg időszakban vagyunk. Yeah. Menjünk vissza a napra. A közvetett kutatási területem a napaktivitás, én igazából csillagokkal foglalkozom, és csillagaktivitással, és ami azt jelenti, hogy hasonló folyamatokkal foglalkozom, mint ami a napon közvetlenül megfigyelhető. Melyek ezek a csillagaktivitás, illetve a napaktivitás jelenségek, amiket összességében naptevékenységnek is szokás nevezni. Ugye talán mindenki számára köztudott, hogy a nap felszínén napfoltokat lehet megfigyelni. Ezek a napfoltok elég parányiak a nap felszínéhez képest, egyébként nagyjából a Föld méretének megfelelő, vagy annál akár 5-10-szer is nagyobb kiterjedésű sötét területek. Azért sötétek, mert egy kicsit hidegebbek a felszínnél, valójában nem sötétek, mert a felszín az 6000 fok, akkor a napfolt az körülbelül 5000 fok, 4500, ilyesmi. A napfoltok fölött a nap légköre az egészen különleges változásokat tud produkálni. Itt lehet látni egy magnetogramot, ami a nap felszínének a teljesen ugyanabban az időben készített felvétel a nap felszínén a mágneses térről. Lehet látni, hogy a napfoltokhoz mindenképpen mágneses területek kapcsolódnak, és hát ez is a magyarázata igazából a napfoltok létének, hogy a nap mágneses tere változik. Itt lehet látni a felső légkörnek a különböző rétegeit, ugye egyre, ahogy megyünk fölfele, úgy nő a hőmérséklet is, úgy ritkul egyébként ez a plazma, tehát ami forró plazma, itt a korona 2 millió fokos, ezt nem látjuk, mert olyan ritka. Tehát ugye mi a látható fényt látjuk, az messze nagyobb járulékot ad, mint maga a ritka korona. Ultraibolyában lehet látni a kromoszférát és így tovább. Mindegyikben lehet látni ezt a szép fényes foltot, ami a napfolt csoportnak felel meg. Most ennek az egész jelenség együttesnek a magyarázata az, hogy a nap belsejében működik egy furcsa dolog, egy gépezet, ez a napdinamó. Nem véletlenül hívják dinamónak, mert itt is áramokról van szó, meg forgásról. Ugye a dinamó is ennek alapján működik. Na hát itt a napdinamó is így működik, érdekes módon itt elveszett két
felirat, de majd kitalálom, mi volt ott. Tehát a napdinamó az egy olyan belső folyamat együttes, amely felépíti a napnak a mágneses terét, és aztán le is bontja azt, hogyan működik. Körülbelül itt van egy ábra, ami alapján meg tudjuk talán érteni. Kezdetben elképzeljük a nap mágneses terét egyfajta ilyen párhuzamos vonalakként, ahogy a mágneses erővonalak áthaladnak a nap belsején, és a forgás következtében ezek a mágneses erővonalak torzulni fognak. Miért? Azért, mert a nap forgása nem merevtestszerű forgás. A nap külső burka, ez a konvektív zónának nevezett, ugye, ami a golyón kívül van, az a külső rész, ez egy plazma, ugye Higgs-plazma, ami azt tudja, hogy differenciálisan rotál, vagyis a napnak a forgása ugye nem merevtestszerű, a egyenlítő környékén körülbelül 25 nap alatt tesz meg egy teljes fordulatot a nap, míg a pólusok környékén nagyjából olyan 35-38 nap alatt. Tehát minél közelebb vagyunk az egyenlítőhöz, annál gyorsabban forog a nap. Ennek eredményeképp ezek a mágneses erővonalak, amik úgynevezett, úgy kell elképzelni, hogy hozzá vannak kötve a nap belsejéhez, valamilyen módon bele vannak fagyva. Ahogy a differenciális rotáció működik, hogy felcsavarja a mágneses erővonalakat maga körül ez a konvektív burok, illetve a mag belső rész körül, a sugárzási zóna körül, és az eredménye az lesz, hogy a mágneses erővonalak szépen lassan így feltekerednek, és a kezdeti ilyen úgynevezett poloidális irányú mágneses térből a végén toroidális irányú mágneses tér lesz, és aztán ez a toroidális irányú mágneses tér, ez ahogy nyúlnak a erővonalak, megerősödik a mágneses tér belül, és ezek ilyen kis hurkok formájában kibukkannak a nap felszíne fölé, és amikor kibukkannak, ott jelennek meg a napfoltok. Ezeknek a hurkoknak a két pontján ugye lehetett látni szépen ezt a mágneses térnek az északi-déli pólusai között jelennek meg ezek a hurkok. Tehát például itt a két mágneses talpont ellentétes polaritású mágneses értelemben. Azután a folyamat folytatódik, és ez a toroidális tér, ez szépen lebomlik, annak következtében, hogy a nap még végez ilyen nagy globális cirkuláris mozgásokat is a belsejében, tehát a konvektív zónában, és ezek a cirkuláris, meridionális cirkulációnak nevezett mozgások, ezek szépen lassan a mágneses fluxust szépen a pólusok irányába szállítják, és szépen lassan visszaépül a poloidális tér, kezdődik a folyamat előről. Ennek a folyamatnak egyébként, ugye, amit napciklusnak is hívunk, az időskálája olyan 9 és 14-15 év, egy kicsit, ugye, tehát nincsen egy pontos időtartama a folyamatnak, sok összetevőtől függ, hogy milyen, amit legtöbbet nem is ismerjük, de azt mindenképpen megfigyelhetjük, hogy ennek a folyamatnak az időskálája nagyságrendileg a 10 év, 11 év, de lehet rövidebb és hosszabb. Itt lehet látni, hogy a nap, ja, és hogy mit, az, hogy miben mutatkozik meg, ugye ebből az ábrából az is kiderül, hogy amikor feltekeredik a mágneses tér, akkor kibukkannak ezek a kis hurkok, egyre több napfolt lesz a nap felszínén, tehát a napfoltoknak a számából lehet megállapítani, hogy éppen hol tartunk ebben a ciklikus folyamatban. És a napfoltok számát vizsgálva, megfigyelve tudunk készíteni ilyen grafikonokat, ugye nincs más dolgunk, mint az időben
feljegyezzük a napfoltok számát, ugye itt a függőleges tengeren napfoltok száma van, vízszintes tengeren az idő. És ezek a ciklusok szépen kirajzolódnak ezeken a grafikonokon. A távcsöves megfigyelések egyébként ugye Galileivel kezdődtek, tehát nagyjából 400 évvel ezelőtt, és ennek megfelelően, hát persze akkor még eléggé sporadikusak voltak a megfigyelések, és a műszerek sem voltak olyan fejlettek, mint ma. Ennek megfelelően nem mindenhol, és nem mindenhol voltak olyan jó adatok minden időszakban, de azért az világos, hogy vannak ezekben a napfoltok megjelenésében nem csak ilyen 11 éves változások, de a 11 éves változásokon túl vannak szekuláris, tehát hosszabb időskálán jelentkező, nagyobb volumenű változások is, és ezt próbálja illusztrálni ez az ábra. Van, ahol a napfoltok száma még a ciklusnak a maximumában is viszonylag kevés, és van, ahol pedig egészen sok. Ennek megfelelően nevezzük el ezeket az időszakokat. Maunder minimum, Dalton minimum, a felfedezőjéről, vagy nagyjából arról, aki leírta ezeket. És hát most jelenleg itt vagyunk valahol a modern maximumban, vagy a modern maximumnak inkább a vége fele. Hát erről szól az előadás majd a későbbi diákon, hogy hogyan. Itt lehet látni különböző rekonstrukciókat az alapján, hogy ki hogyan vizsgálta ugye, a napfolt észlelések feljegyzéseiből kellett rekonstruálni ezeket a múltbéli történéseket, és lehet látni azt, hogy a többé-kevésbé azért ezek a feljegyzések alapján különböző módszerekkel rekonstruált napfolt ciklusok többé-kevésbé azért átfednek egymással. Az az érdekes, hogy a közismert az, hogy a elmúlt 400 évben is voltak olyan időszakok, amikor a Föld hidegebb volt, aztán melegebb. Például az 1650-estől a 1715-ig terjedő közel 60 évben, tehát erről van szó, amikor a napaktivitás minimuma volt, tehát ez a Maunder minimum, ekkor feljegyezték, hogy a korabeli krónikák, hogy például befagyott a Temze, ugye, ami nem gyakran fordul elő, vagy a rotterdami kikötőnél ugye, befagyott a, nem tudom milyen felület van ott pontosan. Lényeg az, hogy olyan területeken, ahol általában nem fagy be a tenger vagy a folyók, megtörténtek ezek az események. Tehát lehűlés volt, a termés átlagok rosszak voltak, éhínség volt, és így tovább. Az a kérdés, hogy ennek mi köze lehet a napaktivitáshoz? Tehát látjuk, hogy vannak jelenségek, amik furcsa mód egy időben jelentkeznek, és kérdés az, hogy vajon ennek a két dolognak, tehát a napaktivitásnak és a földi időjárásnak, klimatikus viszonyoknak vajon milyen kapcsolatuk van. Először akkor nézzünk egy fontos fogalmat, a napállandó. Hát ez gyakorlatilag azt mondja, hogy a Föld távolságában mekkora energia éri másodpercenként, négyzetméterenként a Föld felszínét, illetve pontosabban mondjuk azt inkább a Föld távolságában egy négyzetméternyi felületet a sugárzásra merőlegesen, és azt mondjuk, hogy ez a nap állandó, többé-kevésbé tényleg állandó, már picit azért ez is változik. Ennek az értéke egyébként 1,36 kW per négyzetméter, vagy 1361-23 ilyesmi kilowatt, illetve watt négyzetméterenként, ami azt jelenti, hogy nagyjából egy 1000 wattos izzó energiáját küldi a nap minden négyzetméterre, minden másodpercben ránk.
ebben valami változás, ugye ezt pontosan nem tudták mérni régen, ma már műholdakkal lehet mérni a légkörön túlról. Azt ma már nagyjából tudjuk, bár akkor még nem nagyon voltak műholdak, ugye 1900-ban, de ma már nagyjából úgy gondoljuk, hogy ez a 1900-as évek óta szépen lassan emelkedik, és körülbelül egy ezrelékkel fényesebb a nap ma, mint 100 évvel ezelőtt. Ez a mértékegység, amit így TSI-vel szoktak jelölni, ez nagyjából ugye ezt a mennyiséget takarja, és hát ennek a változása a napciklus során körülbelül 2 tized watt per négyzetméter, tehát a 1,3 kilowatt per négyzetméterhez képest, ugye ez 2 tized watt per négyzetméter, tehát a ezredrésznyi. Na nézzük azt, hogy a napaktivitásnak és a klímának milyen más megfigyelései, milyen más egyezései mutatkoznak meg a elmúlt mondjuk 100 000 évben, vagy 10 000 évben, később látni fogjuk. Lehet látni ennek a TSI-nek a simított értékét pirossal, ugye az elmúlt 400 évre, ez megint csak visszamenőleg valamiféle rekonstrukciója ennek az értéknek, hogy milyen módon rekonstruálják, arról majd később még beszélni fogok. Azt lehet látni, hogy ennek a TSI-nek, tehát ennek a teljes napbesugárzás értéknek egyrészt a 11 éves változásait megmutatkoznak, de hogyha is a simított értéket figyeljük meg, akkor szépen megmutatkoznak ezek a Dalton minimumnak, Maunder minimumnak hívott időszakok, illetve a modern maximumnak hívott, vagy nevezett időszak. Azon kívül azt is látjuk, hogy itt a 25 éves földfelszíni hőmérsékletről, ugye ez a kék görbe árulkodik, az is szép egyezést mutat ezekkel a különböző változásokkal. Menjünk egy kicsit nagyobb léptékben, az időben, ugye ezt körülbelül 10 000 év, a 6,5 és 10 000 év közötti időszakról van szó, és azt lehet megfigyelni, hogy a napaktivitásról árulkodó indikátorok és a hőmérsékletről, felszíni hőmérsékletről árulkodó indikátorok, ezek nagyon szépen mutatnak egyezést, tehát az egyik a kékkel jelölt, az a napaktivitás, a szén-14-es izotópjáról van szó, annak a változása, különböző jégmagokban tudják vizsgálni ezeket, illetve fák évgyűrűiben és így tovább. És hát van az oxigén izotópnak valamiféle változása, ezt pontosan nem tudom, hogy hogyan, de a felszíni hőmérséklettel valamilyen módon összefüggésbe hozható, és ez alapján tudják rekonstruálni a Föld felszíni hőmérsékletét többé-kevésbé viszonylag jól a 1000 évekre visszamenőleg. A szén-14-es izotóp egyébként abból ered, hogy a napsugárzásából következően a Föld, tehát a földi szén, ugye, ami jelen van a Földön széndioxid formájában a levegőben, és így tovább, ezeknek az izotóp aránya attól függően, hogy mekkora sugárzás éri a Földet, változik. Hogy hogyan, azt később majd még meg fogom majd mutatni, illetve magyarázni. Lényeg az, hogy ezek az izotópok beépülnek az élő anyagba, ugye például a csontjainkba, és ott jól elvannak, aztán az élő anyag elpusztul, és vagy kőzetekbe épül, és így tovább. És ezeknek
A szénizotópnak ismerjük a felezési idejét, tehát hogy bizonyos időszakokon belül megfeleződik a számuk, tehát ezekből vissza lehet következtetni arra, hogy mekkora volt a szénizotóp mennyisége egy adott időszakban, és ebből lehet rekonstruálni ezeket a folyamatokat. Tehát látjuk, hogy van egyezés valamilyen módon akár a 400 éves periódust vizsgáljuk, az elmúlt 400 évet, vagy egy régebbi múltat vizsgálunk, ami ilyen 1000 éves, vagy például a közelmúltból, tehát mondjuk az elmúlt 100 évből vizsgáljuk a tengernek a tengerszint változását. Itt a kék görbe mutatja a tengerszint változását, és a piros pedig a nap állandónak a változását. Itt is lehet látni nagyon szépen, hogy milyen jó egyezés van. A tengerszint változása egyébként nem attól van, hogy meleg van és olvadnak a jégsapkák, tehát itt arról van szó, hogy valamivel több hő éri a Földet, ennek következtében a víz, ugye víz is hőtágul, tehát kitágul valamennyire a víz, megemelkedik valamennyit, itt milliméterekről van szó, tehát itt 10 milliméter, ugye az 1 centiméter. Tehát ilyen nagyságrendű változások. És ez a hőtágulás gyakorlatilag mutatja azt, hogy a tenger, az óceánok valamekkora hőt kapnak a napból, és ennek megfelelően kitágul ugye a világóceánok. Az az érdekes, hogyha a hőtágulásból visszaszámoljuk azt, hogy mekkora hőterhelésnek kellett kitenni azt a vízmennyiséget, akkor majdnem egy nagyságrenddel nagyobb hőt kapunk, hőterhelést kapunk, mint amennyit a napállandó változásából látunk. Mit jelent az? Azt jelenti, hogy hogy az elnyelt hő az majdnem egy nagyságrenddel nagyobb, mint amit kap a Föld a napból. Ez teljesen furcsa dolog, ugye érthetetlen. Magyarázat csak az lehet, hogy valamilyen módon ez a napból eredő ingadozás megnövekszik valamilyen módon, tehát valamilyen felerősödik valamilyen módon. És az a kérdés, hogy milyen folyamatok tudják felerősíteni ezt a pici változást, ami a napállandó változásában jelentkezik. Ugye azt mutatja az ábra, hogy körülbelül a napállandó változásából ekkora nagyságrendű változást várnánk, míg a valójában ekkora nagyságrendű változást mérünk különböző módszerekkel, hogy mekkora az elnyelt hő a tengerekben. Tehát ezek a módszerek viszonylag, független módszerek viszonylag jó egyezéssel azt mondják, hogy jóval nagyobb az a hőmennyiség, ami ott tárolódik a mélyben, a tengerekben, mint amit kap ebből a változásból a Föld. Hát kérdés, hogy mi az, ami felerősíti ennek a hatását? Ki lehet jelenteni, mondjuk azt, hogy nyugodtan ezen vizsgálatok alapján, hogy valamiféleképpen a földi klíma érzékeny a napállandónak a pici változására, és ezt a változást bizony nagyon sokáig, az elmúlt néhány évig vagy évtizedig bizonyára az IPCC jelentések is negligálták. Azt mondták, hogy lényegében ez a hatás elhanyagolható. Holott azért látjuk a múltban, nagyon szépen mutatkoznak a napciklussal és az egyéb naptevékenységgel párhuzamosan hőmérséklet változások. Amikor még ugye emberi tevékenységről, szén-dioxid kibocsátásról semmiképpen, legalábbis nem olyan értelemben nem volt szó. Milyen lehetséges magyarázatok vannak? Az egyik az, ami egyből felmerül, hogyha visszagondolunk az első néhány diára, ott láttuk, illetve az utána másodikra, amikor a nap felszínét láttuk, ultraibolya
röntgen, fényben sokkal nagyobb változásokat látunk, mint a látható fényben, ugye szép sárga korong volt, és igazából nem volt rajta semmi izgalmas, talán azt egy-két nap volt ott leszámítva, míg a többi hullámhosszakon, a nagyobb hullámhosszakon, tehát a rövidebb hullámhosszakon, nagyobb energiákon, az ultraébőjában például a nap felszíne egészen változékony volt, voltak nagy fényes területek és kevésbé fényesek. Tehát ultraibolyában mindenképpen akár ilyen 40%-ot is meghaladóan tud változni a nap sugárzása a napciklus során. Ebből esetleg gondolhatnánk azt, hogy itt van a megoldás, hát az összenergia az nem változik, de az ultraibolya változik, és valamilyen módon ezt az ultraibolyát jobban benyeli majd a Föld. Hát próbálgattak ebben kapcsolatban mindenféle számításokat végezni, és ugye feltételezhető, illetve nem feltételezhető, tudjuk, hogy az ultraibolyát a stratoszféra elnyeli, ugye az véd bennünket végül is az ózonpajzson keresztül az ultraibolya sugárzástól a felszínen lakó élőlényeket, ezért nem éri annyi ultraibolya sugárzás, amit már nem tudnának tolerálni. És hát persze, hogyha elnyelődik, akkor azt jelenti, hogy a stratoszféra melegszik. Ha melegszik, akkor mindenféle változások indulnak benne, különböző cirkulációk révén valamilyen módon elképzelhető, hogy ez lejut a Földre, illetve modellszámítások alapján ezt gondoljuk, hogy itt történik, valamilyen módon ez a felszínt majd eléri, de semmiképpen nem jelent akkora változást, amekkora magyarázná azt, amit a korábbi ábrán mondjuk itt látunk. Tehát az UV-sugárzás az egy nem igazán jó magyarázat. Aztán van a Földnek az elektromos mezője, ami szintén változik, hiszen a nap aktivitása során a nap mágnesessége hat a Föld mágnesességre is. Ugye a mágnesesség, elektromosság, töltött részecskék, ezek ugye közös fogalomtárból valók. Ugyanakkor nem tudjuk, hogy pontosan hogyan és milyen folyamatok történnek. Kevés a megfigyelés, kevés tapasztalat, modellek még nagyon szegényesek. Nem ismerjük ezt a jelenséget, a jelenség együttest, hogy mi történik igazából a Föld elektromos mezejével. Viszont van egy harmadik, a kozmikus sugárzás, amelynek a hatásával kapcsolatosan már mind a megfigyelések, mind a modellek, amik az elmúlt néhány évtizedben születtek, és még kísérletek is alátámasztják, hogy itt lehetne keresgélnünk. Tehát igazából a magyarázatot, a kapcsolatot a hőmérsékletváltozás és a napaktivitás között. Tehát itt van egy olyan lehetőség, amit mindenképpen számításba kell venni. Mi is ez a kozmikus sugárzás először? Ugye a kezdetben beszéltem róla már, hogy a napból is származik valamiféleképpen kozmikus sugárzás, ez egy kisebb energiájú, és a galaxisból is, amelyben ugye a tejútrendszerben mi is vagyunk. Itt töltött részecskékről van szó, amelyek mondjuk akár közel fénysebességgel is tudnak mozogni, eltalálják a Föld atmoszféráját, a különböző részecskék ugye, ionizálják, vagy éppen izotópokat keltenek az eltalált részecskékben, és vannak olyanok, amik olyan nagy energiájuk, hogy akár Föld felszínét is elérik. Itt az egyik kedves vendég hozott nekünk egy Geiger-Müller számlálót, és az arra is jó, hogy ezeket a kozmikus részecskéket, amik éppen ide beérkeznek, azokat meg tudjuk mutatni. És most szerintem mutassuk is meg. És köszönjük szépen, hogy erre gondolt. Kedves nevét mondjanak. Nagy Attila. Nagy Attila. Nagy Attila, aki... Én gondoltam, hogy egy kis illusztráció véget elhozzám ezt a kis házi készítési műszert. Ebben körülbelül 2-5 cm-es Geiger-Müller számlálócső van, és egy rövid kis sípolással jelzi valamilyen töltött részecske
áthasította ezt a két köbcentiméteres anyagot. Ilyen sporadikusan időnként lehet hallani, hogy püttyög valamit. Kicsit véletlenszerűen. Ilyenkor a falon keresztül elkapta valami a kozmoszból. Most ha esetleg valaki azt mondja, hogy véletlen generátor van építve, akkor azért illusztrálnám, hogy nem egészen így néz ki a dolog. Éppen van nálam egy Kongóból származó olyan ásvány, amiben icipici kis urántartalom van, és akkor itt lehet látni, hogy kicsit determinisztikusabban már jönnek ezek a radioaktív impulzusok. Tehát ez egy földi sugárzás, amit pedig itt hallunk, ez a kozmikus. Különösebben nagy eltérés nem lehet mérni. Biztos, hogy nem. Nincs szignifikáns különbség. Köszönjük szépen, köszönöm a lehetőséget, hogy erre gondolt, és ez nekem is új dolog, élmény egy ilyet látni. Tehát a kozmikus sugárzásnak a legnagyobb energiájú részecskéi el tudják érni a Föld felszínt is. Ugyanakkor a földi légkör és a föld körüli magnetoszféra valamennyire védelmet jelent, hiszen a kozmikus sugárzás részecskéi töltött részecskék, és a töltött részecskék a mágneses mezőben, ugye a mágneses erővonalaknak megfelelően ilyen spirális formában utaznak. Egyébként azért zárójelben, ezt így zárójelbe tettem ezt a diát, de azért érdemes a kozmikus sugárzás egy más aspektusból is gondolni. A kozmikus sugárzás végül is elősegítette a földi élet megjelenését, és hát azóta is hatással van rá. Hogyan? Ugye, talán sokan ismerik a Mili-Yuri, nem tudom, hogy ejtik pontosan, kísérletet, ugye 1950-es évek elejéről, amikor bizonyították azt, hogy a villámok hatására szervetlen anyagokból szerves anyagok tudnak születni. Ugye mindenféle villámokat szórtak egy megfelelő anyag mintára, és akkor azt vizsgálták, hogy milyen módon változik a tartalma ennek a mintának. És hát ez egy ugye mindenképpen érdekes kísérlet volt annak idején. Ugyanakkor a kozmikus sugárzásról tudjuk, hogy minden nagy energiájú sugárzás az élő anyagot, a DNS-t roncsolja, és ezáltal mutációk keletkeznek, a fajok mutálódnak, illetve a DNS mutálódik, és hát ez végül is a fajgazdagságnak, meg az evolúciónak a fontos eleme, mondjuk így. Igen. Jó. Nézzük azt, hogy a kozmikus sugárzás hogyan keletkezik a tejútrendszerben, illetve milyen módon kell gondolni arra, hogy a tejútrendszerben keletkezett kozmikus sugárzás éri a Földet, a naprendszert. Azt tudjuk, hogy a naprendszer, tehát a bolygókkal együtt, a tejútrendszer középpontja körül kering, így néz ki a tejútrendszerünk, körülbelül itt van valahol a nap, és szépen lassan ugye kering a tejútrendszer középpontja körül, körülbelül 220-240 millió éves keringési idővel teszünk meg egy kört. Ugyanakkor a Föld, meg a naprendszer is, egy-egy ilyen spirálkart, amit itt lehet látni, átszel, és a spirálkarok azok csillag keletkezés szempontjából aktív területek, tehát a csillag fejlődésben mindenképpen aktív területek, ami azt jelenti, hogy kozmikus sugárzás forrásaként is aktívabb területek ezek. Tehát a kozmikus sugárzás, ami galaxisból jön, valamiféleképpen mutat ciklikusságot ezzel a 150, 100 és 200 millió éves ciklussal, vagy kvázi ciklussal. Ugyanakkor nem csak keringünk, hanem még oszcillálunk is, a galaxisnak a fősíkja fölött és alatt
haladunk, tehát ilyen kígyózó mozgást végez a naprendszer a tejút fősíkja körül, és ennek a ciklusa az olyan 64 millió év, tehát nagyjából a fősíkot minden 32 millió évben keresztezzük, ami azt jelenti, hogy a fősík megint csak ahhoz képest, hogy kívül vagyunk rajta, mindenképpen egy kozmikus sugárzás szempontjából aktívabb terület. Tehát ezeket ugye a Föld történetét tekintve mindenképpen számításba kell venni. Na de hát nekünk ugye nem az az érdekes, hogy mi volt hány 100 millió évvel ezelőtt, vagy mi lesz majd 200 millió év múlva, vagy 30 millió év múlva, hanem mi van most jelenleg. A kozmikus sugárzást azt körülbelül a 60-as évektől kezdve már mérik folyamatosan, mindenféle neutron detektorral pontosabban. Nem tudom, hogy pontosan hogyan történik ez a mérés, de itt lehet látni egy szép homogén mérési adat sort, ami a 60-as évektől egészen napjainkig tart, és lehet látni, hogy a napaktivitás, ami most itt ezen a grafikonon éppen a naprádió sugárzásával van illusztrálva, de ugyanúgy a napfoltszámot is fel lehetne ide rakni. Nagyon szép egyezés mutat. Milyen módon? Hát amikor a napaktivitás maximumban van, akkor a Földünket kevesebb kozmikus sugárzás éri összességében. Tehát, mint a tükörképe lenne a két grafikon egymásnak, ugye ezt a tengelyt választanánk itt. Tehát mi a köze a kozmikus sugárzásnak egyáltalán a napaktivitáshoz már akkor megint? Mert hogy itt ezekről a részecskékről, ezekről az energiájukat tekintve mindenképpen el kell mondanunk, hogy ezek nem a napból eredő kozmikus részecskék. Tehát nem a napból eredőekről van szó. A választ egyébként nem olyan, tehát mondjuk, hogy nem volt olyan magától értetődő a dolog. Valamikor a múlt századnak a 40-es éveiben egy amerikai fizikus volt az, aki rájött arra, ez a Scott Forbush nevű úriember, hogy amikor nagy napkitörések vannak, tehát a Földet elérik a napaktivitásnak ezek a megnyilvánulásai, akkor hirtelen a kozmikus sugárzás lecsökken. Ezt hívják Forbush csökkenésnek, ezt a jelenséget, és ennek a magyarázat egész egyszerűen az, hogy a napnak a mágneses tere az képes egyfajta védőpajzsot képezni a kívülről eredő kozmikus sugárzással szemben, és a Földet megvédi gyakorlatilag, jobban védi a Földet. Tehát a grafikonunkat mindjárt érteni fogjuk így, amikor a napaktivitás nagyobb, akkor a kozmikus sugárzás ugyan egyenletesen, viszonylag egyenletesen éri a Földet, ugye ebben az időskálában mindenképp egyenletesen, hiszen itt nem millió évekről van szó, szinte egy pillanatról. Tehát egyenletesen éri a Földet, érné, de a napaktivitása vagy jobban, vagy kevésbé védi a Földet ezáltal a kozmikus sugárzással szemben. Tehát amikor az aktivitás nagy, akkor jobban védi a Földet, kisebb a kozmikus sugárzás, ami a Földet éri. Tehát már is megtaláltuk a kapcsolatot, ugye a napaktivitás és a kozmikus sugárzás között, most már csak a kozmikus sugárzás és az időjárás között kéne valamiféle kapcsolatot találni, és erre is az elmúlt 10-15 év adott választ igazából, ez pedig az, hogy a kozmikus sugárzásnak nagy szerepe van a felhőképződésben. Tehát a felhő keletkezésben. Itt lehet látni, ez a hívó ábra volt a... Köszönöm a Molnár Klárának, hogy ezt megtalálta. Ez a, ez,
azt illusztrálja, hogy beérkezik egy kozmikus sugárzás, egy részecske valahol a felső légkörbe, és akkor elindít egy ilyen kaszkádszerű folyamatot, amikor egyes részecskék ugye megütődnek, nagy energiát kapnak, aztán több részecskét ütnek meg, és így tovább. Tehát mind az energia, amit egy részecskéből indult, az szétoszlik különböző részecskék millióira, vagy nem tudom milyen számokat mondjak. Tehát ezt próbálja itt mutatni az ábra. Az, hogy pontosan mi történt, azt egy kísérlet, arra egy kísérlet adta meg a választ, ez körülbelül a 2000-es évek elején kezdték el vizsgálni ezt a dolgot, és a Cloud at CERN, tehát a CERN-ben egy kísérlet, aminek az a neve, hogy a kozmikus részecskék a szemcséket, vagy cseppeket hagynak, vagy valami, nem tudom, hogy lefordítani jól most ezt a betűszót. Tehát az a lényeg, hogy ez a cloud, ami ugye angolul a felhőt jelenti, ez a kísérlet zajlik, a mai napig zajlik egyébként, az történik, hogy kitesznek a kozmikus részecskéknek megfelelő protonbombázásnak, tehát protonokat lövelnek egy olyan levegő keverékbe, ami megfelel a felső légkör összetételének, tehát tiszta levegő, és a felhő magok képződésért felelős aeroszolok, elsősorban ugye a kén-dioxid, a vízpára, ammónia és ózon. Hát ezt a egyveleget, vagy keveréket protonnal bombázzák, és nézik, mi történik. Az történik, hogy az aeroszolok, amelyek ugye szerepelnek benne ebben a keverékben, ezek felhő magokká állnak össze, kicsapódik rajtuk a vízpára. Miért csapódik ki? Azért, mert a protonok ionizálják ezeknek az aeroszoloknak a felszínét, és abban az állapotban, amikor ezek az aeroszolok ionizálva vannak, ugye egymással képesek reakcióba, jobban képesek reakcióba lépni, összetapadni, és amikor elérnek egy bizonyos mérettartományt, nagyjából ez a 50 nanométernél nagyobbak lesznek ezek a szemcsék, akkor már a vízpára kényelmesen ki tud ülni rá, és felhőmagok képződnek, és amelyek aztán tovább növekszenek. Tehát a felhőképződést ilyen módon kísérletileg be tudták bizonyítani, hogy igenis befolyásolja az, hogy a kozmikus sugárzás mennyisége milyen, mekkora. Nagyobb besugárzás, nagyobb ionizációs mértéket jelent, és ezáltal több felhőmag képződik, és ezáltal felhő is. Miért érdekes nekünk a felhőképződés? Azért, mert a felhő az a kívülről érkező napsugárzást vissza tudja verni. A kívülről nézve a Föld összességében fehéremnek látszik, azt mondjuk, hogy nagyobb az albedója a Földnek. Hát a hónak, ugye, ami fehér, annak körülbelül 8 tized, míg a óceánnak ennek a 1/100, 1/10 sem. Tehát minél kisebb az albedó, annál több fényt tud elnyelni, annál kevesebb fényt ver vissza. Tehát ez egy kísérleti bizonyíték volt, amit aztán többször is megismételtek, ugye legutoljára, tehát ez a Kirby és társai volt, akik a Nature-ben publikálták ezt az eredményt. A felhő képződésről és a kozmikus sugárzásról nagyon szép ugye, műholdas adatokkal már alátámasztott ugye, grafikonok is bemutathatók. Itt a alacsony szintű felhő képződés, vagy a felhő takarásnak és a kozmikus sugárzásnak a nagyon szép együtt haladását lehet látni. Ugye a kék az a felhőkre vonatkozó grafikon, míg a kozmikus sugárzás az a piros. Tehát megtaláltuk a kapcsolatot, ugye most már a felhőképződés és a kozmikus sugárzás között. Tehát kezdetben ugye a nap, tevékenység és kozmikus sugárzás kapcsolatát kerestük és láttuk, most pedig a kozmikus sugárzás felhőképződés. Gyakorlatilag eljutottunk a megoldáshoz, amely ugye közvetlenül már a
felszínre jutó felszínre jutó napsugárzást is befolyásolja, ami a felszíni hőmérsékletet is ugye meghatározza. Itt lehet látni egy érdekes ábrát arról, hogy az aeroszolok azok hogyan képesek ugye felhőmagokká alakulva felhőt képezni. Itt ezek a csíkok, ezek kinek milyen ötlete van, mik ezek? Hajó. Hajó, nagyon jó, igen. Köszönjük szépen. Nem repülőgépek, hajók. Így van. Tehát a hajóknak a dízelmotorokkal működnek többé-kevésbé, azt gondolom. Kevés a atom meghajtású. És ezeknek a füstjében az aeroszol szemcsék, azok ugye, amikor kibocsátja a légkörbe, azok eljutnak egy magasabb rétegekbe, és ott felhőmagokká tudnak alakulni, feltéve, hogyha éri őket egy kedvező mennyiségű kozmikus sugárzás. És erre mutat példát egy ilyen műhold felvétel. Érdekes dolog, hogy a kozmikus sugárzásnak a földrengésekkel is van valamiféle kapcsolata, amire itt mutat példát ez az ábra, hogy a földrengések száma és a kozmikus sugárzás az összefüggésben van. Mi az magyarázata? Hát a kozmikus sugárzás ugye elérheti a Föld felszínt, sőt a Földbe be is tud hatolni, és az az elképzelés, hogy ezek a kozmikus sugárzásnak a műanyjai, ezek részecskék, azok csökkentik a szilíciumban gazdag magmának a viszkozitását is, tehát a képlékenységét ugye növelik. És ezáltal a Föld magma mozgását összességében. És ilyen módon hatással vannak a földrengésekre, gyakoriságára, a vulkanizmusra. Ez csak egy érdekesség, ugye, hogyha nagy kozmikus sugárzás éri a Földet, akkor ezek a folyamatok is felerősödhetnek. Ugyanakkor tudjuk, hogy a vulkánok pedig a kén-dioxid kibocsátása, a kénsav és nem tudom mikkel a felső légkört aeroszol tartalmát is növelik. Tehát itt nagyon sok folyamat van egymásra rétegződve, amelyeket igazából érteni kellene. További következményekről is lehet még említést tenni, például arra, hogy a geomágnesség változik a kozmikus sugárzás következtében, így az ionoszféra, a Föld körüli légkörben a légkörnek a ionoszférája változik, ahol felborulnak az egyensúlyok, és itt is mindenféleképpen a végeredmény az, hogy a felhő és csapadék képződés feltételei változnak. Tehát ezek megint olyan tényezők, amiket ma még egy klímamodell nem fog tudni magába olvasztani. Tehát nagyon kezdetlegesek ma még a ismereteink ezekről a folyamatokról, ahhoz, hogy egy jól működő modellt fel tudjunk állítani, amiben minden benne van. Ugye abból indultunk ki, hogy az IPCC azt mondta, hogy a kozmikus sugárzás, illetve pontosabban a naptevékenységnek a hatása, az olyan elenyésző, hogy igazából nem kell vele foglalkoznunk. Ez még néhány éve, egy évtizede még egy általánosan elfogadott álláspont volt, hogy ezzel nem kell foglalkozni. Ugyanakkor ugye töltött részecskék, ahogy áthatolnak a légkörön, itt a villámok gyakoriságára is hatással vannak. Tehát ez is egy olyan tényező, amit megint csak meg lehet említeni, de nem ismerjük pontosan ennek az egész hatásmechanizmusát. Azon kívül az is ismert, hogy amikor nő a kozmikus sugárzás, az ózonpajzs csökken, és ezért a UVB, UVC sugárzás nagyobb mértékben eléri a Föld felszínt. Hogy mi lesz ennek a folyamat együttesnek a következménye, azt egyelőre nem tudjuk, és találgatni lehet,
Én mutatok egy modell számítást, ami a Scientific Report, az a Nature-nek egy ilyen magazinja, ott jelent meg nem olyan régen, ami le tudja írni egy modellel a nap belsejében zajló folyamatokat, persze ezt a dinamó mechanizmusról beszélünk most, amely magyarázni tudja, hogy ugye a Dalton minimumot, a Maunder minimumot le tudja írni, illetve a korábbi felmelegedéses időszakot, ami a középkori felmelegedésnek ismert időszak volt. És a jóslata az, hogy a napciklusnek a amplitúdója a következő ciklusban jelentősen csökkenni fog, illetve már ez a csökkenés jelentősen mértékben megfigyelhető is. Ugye most a 24. ciklusnak a végén vagyunk, és a 25. ciklus elején, ami azt jelenti, hogy most nagyon kevés napfolt van a napon, vagy éppen egyáltalán nem is lehet látni. Én múltkor néztem egyet, a szélén lehet látni az egyik űrszondának a megfigyeléséből, még a nap peremén valami kis napfolt látszik, de a nap felszíne nagyjából folttalan most, és hát az a jóslat, hogy ez az állapot nagyjából a következő 1-2 évtizedre ki fog terjedni. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy a napaktivitás lecsökken, kozmikus sugárzás nagyobb mennyiségben fogja elérni a Föld atmoszféra alsóbb rétegeit, felhőképződés nagyobb mértékben fog jelentkezni, a visszavert, nap visszavert sugárzása ezáltal nagyobb mértékű lesz, és ezáltal a Földnek egy általános lehűlése várható, legalábbis ha csak ezeket a tényezőket vizsgáljuk, ugye itt a széndioxidról még nem beszéltünk. Hogy mekkora ennek a mértéke, arra vannak becslések, azt mondják egyesek, hogy ez ilyen 0,2 fok, átlagos, ugye átlagos, tudjuk, hogy a 0,2 fok az egész jelentős tud lenni, ugye, de vannak olyan merész becslések is, amelyek azt mondják, hogy itt akár még az 1 fokot is, legalábbis bizonyos lokálisabban 1 fokot is elérhetik ez a lehűlés mértéke a következő 1-2 évtizedben. Hát kérdés az, hogy ez mennyire lesz így, vagy nem, így, nem lesz így. Minden esetre ugye nehéz megint csak majd később is nehéz lesz majd okosnak lenni, mert most előzetesen még az ember azt mondja, hogy jó, hát ez egy jóslat, nézzük meg, mi történik. Nem tudjuk azt, hogy egyébként a széndioxid kibocsátás növekedéséből eredő felmelegedésnek igazából mi a járuléka. Tehát ez valamilyen módon tekinthető egy ilyen kis laufnak, amit az emberiség, ha jól viselkedik, akkor kap 1-2 évtizedre, és akkor talán több ideje van gondolkodni azon, hogy mit kéne tenni. Úgyhogy nagyon köszönöm a figyelmet, ennyit szerettem volna elmondani. Kérdésekre, hogyha vannak, akkor szívesen válaszolok, ha tudok. Mondjuk a csillagászati részére, vagy a kozmikus részére, inkább, mint a emberi részére ennek a klímaváltozás dolognak. Köszönöm szépen a figyelmet! Ubul. Senkinek, hogy neki látok, na. Azt mondjuk, hogy ajajaj. Egyet értesz azzal az állítással, hogy a kozmikus hatások azok az egész földön. Tehát nem úgy van, hogy kijelölünk az egyes pöttyüket, ahol a hatmásokat meg ahol van. Egyet értek vele. Ezen az alapon akkor ugye már teljesen nyilvánvaló, hogy a éghajlatváltozásnak a kozmikus eredetű hatása az globális hatás. Igen. Tehát akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy gyakorlatilag elhanyagolható, kiindulva abból, hogy a déli és az északi félteke hőtörténetében hasonlóságosan veszünk észre az általában mutatott időszakban.
Még egyszer ezt a kérdést? Tehát mondhatjuk, hogy elhanyagolható. Elvégre az által bemutatott időszakon, a jégkorlátok alapján. Igen. Észak és a déli félteke hőtörténetében nincs semmi hasonlóság. Teljesen különbözik a kettő egymástól. Még mindig nem értem. Tehát, hogy jó, oké, tehát igen. Igen. Igen, oké. Okay. Mondok példát. Példát, és akkor azért meg tudom érteni. Az eljegesedés 25 millió éve kezdődött. Igen. A maximum az nagyjából 15 millió éve volt, aztán volt egy igen. néhány millió éves kvázi jégmentes időszak. Igen. Európában ez alatt még itt a Kárpát-medencében kapafogú ős elefántok legeltek a padlón. Oké, okay. Igen. Ezután az északi féltekén elkezdődött az eljegesedés. Igen. A déli félteke ciklusai pedig az északi féltekéhez semmiféle hasonlóságot. Igen. Oké. Okay. A déli félteke ciklusai nagyjából a vostoki évfolyásokból ismerjük az elmúlt 400 évben. Igen. Az északi félteke pedig a grönlandi évfolyásokból és egészen más a két bőrvének alakutása. Oké. Okay. Tehát, ha egyszer rohadtunk, különböznek, akkor nyilvánvalóan. Ugye a kiváltó okok között a kozmikus okok nem lehettek meghatározóak. Most valamit mondasz, én erre nem tudok mit mondani, hogyha nem látok ábrákat, nem látok eredményeket, egymás mellé tett dolgokat, és tehát én ezt elfogadom, hogy te ezeket ismered, és oké, okay, halljuk, hogy mi a végkövetkeztetés. Vagy, tehát a kozmikus igen? okok szerepe elhanyagolható. Itt kanyarodnék vissza, arra soha az életben nem gondoltam, hogy én valaha egyet fogok érteni az IPCC-vel. Aha. Itt amikor most a tengerszint változásról beszélsz, akkor elmondod, hogy igen. gyönyörűen igazolt módon sikerült kapcsolatokat találni a tengerszint néhány milliméteres változásaival. Igen. Mondjuk az, hogy egy centi. Igen. Az elmúlt 15 ezer évben a tengerszint globális változása az több méteres nagyságrend. Igen. Azt mondjuk, hogy ez minimálisan 2,5. Igen. Ha egy korszak, hogy beleszámítjuk, akkor 4 nagyságrend több. Oké. Okay. Mint a kozmikus okokból kapunk. Oké. Okay. Egyet kell értenünk, hogy azok után, akkor a kozmikus okok szerepe fennemben a tengerszintváltásban elhanyagolható. A tengerszintváltozás az azért érdekes nekünk, mert azt mondja, hogy az a hőtágulás, amit tapasztalunk, a sokkal nagyobb hő elnyelést jelent, mint amennyit a nap változásából magyarázni tudnánk. És itt jön a képbe a kozmikus sugárzás, ami meg tudja magyarázni azt, hogy hogyan működik a naptevékenység, milyen módon van hatással a kozmikus sugárzás, ami aztán meg tudja, fel tudja erősíteni ezt a folyamatot. Tehát itt igazából nem arról van szó, hogy a nap mozgatja a tengert, hanem arról van szó, hogy felerősödve látunk valamilyen hatást. És a válasz, a kérdés az, hogy milyen módon erősödik fel ez a hatás. És itt van a kozmikus hatás. Tehát a 2,6-ból végül is olyan, mint hogy a 2,6-os hatás. Így van, így van. Így van, igen, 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 igen. De mondjuk azt tudjuk, hogy a sarkvidéki albedónak, annak meg még nagyobb hatása tud lenni, tehát az meg 4 watt, meg 4 jelentősebb egyébként. Igen. És ugye érdekes, mert az excentricitásnak is pici a hatása, kisebb, mint a precessziónak, és mégis a precesszió meg az excentricitás együtt, amikor úgy állnak, akkor történik meg az a sarkvidéki jégkorszak vége, az evolvánás. Nem, úgy tűnik pedig. Ez az ütemezett egyetlen egybeeső és kikucsos például. De elég jó párszor egyben. Sokszor esik egybe. Megint csak azt kell mondjam, hogy akkor a két féltekén azonos módon kéne a dolgok megfelelni. Nem, mert amikor például az északin van az északi nyárral egybeesik a nagy nyárral, az extratisztitásnak a közelpontja, akkor egy erősebb besugárzást kap az északi sarkvidék. De hát bocsánat, csak a klímáról tudjuk, hogy ez egy komplex dolog, ami azt jelenti, hogyha az egyik félteke szárazföldben kevésbé fedett, mint a másik, akkor miért várnánk ugyanazokat a hatásokat megjelenni itt és ott? Tehát rengeteg olyan tényező van.
ami, ezt tessék? A kozmikusat várnánk, hiszen hogyha a felhőképződésben ilyen hatás... Na jó, de hát a felhőképződésnek és a csapadékképződésnek mindenképpen valamilyen módon reagálnia kell arra, hogy mi a tehát, hogy milyen áramlások, milyen tengeráramok vannak, azok szállítják a hőt, az, hogy hol keletkezik a csapadék, vagy hol keletkeznek a hol torlódnak a felhő rétegek, vagy a felhőzet, hova megy, és hol marad meg, hol nem. Tehát ezeknek azt várhatjuk például, hogy ezeknek... a kozmikus hatás a déli féltekén, ez erősebb, hiszen ott az egy tengerben gazdagabb vidék, ott kevesebb a szárazföld, ami sötétebb alapvetően, ott a felhők azok többet számítanak, mint itt az északin, ahol... Nem is arról beszélünk, hogy másféle, az azonos hatások intenzitása, arról beszélünk, hogy egészen másféle a gövék átutása. Uh-huh. Hasonlóság sincs benne. Tehát én végtelen egyet tudok érteni mindazokkal a dolgokkal, amiket itt mondtál, annyi kiegészítéssel, hogy itt nagyon pontosan kimutatott, nagyon gyenge hatásokról van szó. Közvetlen szakmában nekem alapvetően csak egy dolog bosszantott fel ott a vége fele, amikor itt a műanyagnak a atomiskodítását és csökkentő hatásáról volt szó. Igen. Én geokémikus vagyok, de mindenkinek megvan a maga baja. Aha. Alapvetően arról van szó, hogy azok a kőzetek, amelyek a több tucat kilométerben elhelyezkedő magmatartástól ott vannak, azok ugyanúgy szilíciumban gazdag kőzetek, mint az, ami otthon alatt oldalékként. Na már most, ha azokon a műanyagokon simán átmenne, akkor miért nem mennek át olyan simán rajta, amikor már olvadt? Ezt a... Érfelezés, amikor már bizonyos mélységben... Na hát a kőzet azt mondjuk, hogy ha tényleg feledésről beszélünk, akkor azt mondjuk, hogy az abszolút többségnek. Azért mégiscsak a felső 20-30-40 kilométerbe kell volna eljelődnie. Pont most volt ezzel kapcsolatban egy sárcfél, egy műanyagdetektor csinált. Nem tudom ezt az adatot, hogy mennyi nyelődik el, hogy 40 vagy 100 kilométernél nyelődik el a fele, de elég nagy átható képességű, tehát valahol ott. Mondom, nekem azzal semmi problémám nincs, hogy átmegy rajta. Az érdek, hogy akkor miért pont a magmán nem megy át? Mert ott már elég mennyiség elnyelődik ahhoz, tehát hogy a felső egy kilométer is elnyelődik 1%, aztán... Vegyünk egy sekély magmatartást, azt mondja, hogy azon neked 10 kilométer még. Uh-huh. És maga magma, teszem azt, egy kilométer vastag. Alapvetően mit kell? Aha. Azon a 10 kilométeren átment. Tehát ha én pont egyben, abban az egyben fog úgy elnyelődni, hogy komoly hatása legyen. Mindegyikben nyelődik el valamilyen mennyiségben. Én nem tudom, tehát kicsit az engem is meglepett de tényleg több adatot kéne megnézni, ezt nem fogjuk tudni. Most itt megválaszolni valószínűleg, hogy... Több cikk is fellelhető ebben a témában. Én egyet idéztem, de egyébként szívesen megosztom a többit is, hogyha mindenképpen érdekel. Én nem vagyok geológus, se geofizikus, se geokémikus, úgyhogy én ezeknek az eredményét elfogadtam, és bemutattam, de nagyon valójában... Nagyon gyenge hatásoknak tűnnek. Uh-huh. Oké. Okay. Igen. Globális hatások, valószínűleg megvan mindenhol ugyanannyi kozmikus hatások, részecske. Na az el kell, hogy találjuk valamit, hogy a szolgálatokszor részecskékből utána. Hát ahol meg a feladatokat a déli féltekén, meg a déli féltekén nincs oda. Akkor nekem semmi kétségem nincs, hogy a felhőképződés mechanizmus az így egy olyan bemutatása. Nekem van, de jó. Tehát számomra a kollégák ott kezdődnek, amikor a felhőképződés megpróbáljuk azonosítani a csapadékképződéssel. Itt nem akarok. Ilyenről szó nem volt. Itt a hozzászóló volt. Nem a csapadék, az albedóval. Az albedóval teljesen rendben van, de az, hogy azért mégiscsak alapvetően az a kérdés, hogy elég, hogy nedvesség, de mekkora része van felhőben, és mekkora része van, amikor simán aloszik a légkörben. Eléggé annyi nedvesség van benne, hogy elpálogat, és annyira is kiesni onnan. Ez a mérleg az iszonylag állandó, és a többé-kevésbé a felszínű hőmérsékletből az egyenlőségben.
biztos, hogy nagyon kis hatás, és számos már befolyásolja. A klimatológusoknak a reakciója a Spence Market cikkére azért elég egyértelmű volt, hogy a Scientific Criminal kapcsolatban sokan Henry Spence Market, illetve a másik citált Nirsávítot is kívánok. Igen. Aki, illetve a Görbékkel megjelent, ő és melyik görbe volt ez egyébként, az a 2014-ben, a 18. Ne fordítok, figyelemre nélkül. Akkor érdemes, mi érdemes átgondolni. Ő volt a Spence Mark. Mindjárt nézzük. Itt van. Igen, de az aztán a Chapter-ből volt különben a Delta 18 ZRT, és a C14 pedig... Ja, akkor ez volt. Ő volt. Ja, akkor ez. Ja, ezek akkor egy nef. Jó, ez egy másik cikk. Jó. Egyébként a másik a Shabit-tól, akik szintén... Én azért igyekeztem olyan cikkeket keresni, amelyek nem konferencia kiadványok, és nem tudom, hanem azért referált cikkek, tehát amiket mondjuk olyan bírálók bíráltak, akik valamennyire a témában jártas emberek. Úgyhogy én ehhez igazából az, hogy oké, mindenkinek lehet véleménye az, hogy milyen volt, vagy milyen nem a... Tehát ez a... Milyen szót mondtál ne a régen? Scientific criminal, igen. Tehát én ehhez nem tudok hozzászólni, elfogadom, hogy vannak vélemények, amelyek ezt mondják. Én próbáltam úgy válogatni ezeket a cikkeket, amelyek tényleg mondjuk helytálló, viszonylag magas impaktú folyóiratokból származnak. Tehát nyilván a tudomány úgy működik, hogy sok mindent állítanak, sok mindent elfogadnak, sok mindent cáfolnak, és aztán valamennyire idő után... Egyik valadik, aki működő végig van. Igen. Igen. Ja. Igen. Parancsolj. Ferenc vagyok, nyugdíjas mérnök. Rögtön az elején deklaráltad, hogy nem fogsz foglalkozni az emberi tevékenység okozta globális klímaváltozással, és ennek becsülettel eleget is tettél, de azért engem érdekelne, hogy ha más nem emocionális alapon, neked mi a személyes véleményed erről? Mert gondolom valamilyen van. Ja, mondjuk a utolsó dia az erről valamennyire árulkodik. Ugye, think global, act locally, panic internally. Tehát az, ugye, aki angolul kevésbé ért, az azt jelenti, hogy gondolkodj globálisan, cselekedj lokálisan, és pánikolj magadban. Meg hát ugye lehet látni, hogy ez a kép alapvetően sok mindent kifejez. Ugye az, hogy egy vékony jégen táncolunk, átvitt értelemben is, én is most egy vékony jégen táncolok, mert olyan témába merítkeztem, amihez igazából nem értek, legalábbis a klíma oldalához. De én mindenképpen azt mondom, és az elején el is mondtam, hogy én nem a klímaszkeptikusok oldalát erősítem, abban az értelemben, ahogy mondjuk Donald Trump és hívei teszik. Mindenképpen elfogadom azokat az állításokat, amelyek arról szólnak, hogy itt azért most már cselekedni kell. Tehát a széndioxid kibocsátással kapcsolatos jelenségeket azok nem lehet figyelemmel kívül hagyni. Tehát én nekem a saját személyes véleményem az ebbe az irányba hajlik. Ez egy másik aspektusa a témának. Szerintem érdekes, mindenképpen megfontolásra érdekes. Nem azt mondom, hogy itt világmegváltó dolgok történtek, de mindenképpen érdekes jelenségek együttese, amelyeket korábban nem vizsgáltak, vagy elhanyagolhatónak gondoltak. Szerintem úgy tűnik, hogy nem feltétlenül. Igen. Hát ugye a kis égkorszak az azért régóta ismert. Igen. Tehát az, amikor az IPCC kijelenti, hogy a naphatása az elhanyagolható, az olyan szintű dilettantizmusra utal, hogy azt az nehéz kommentálni. Hát itt szerintem arról van szó, hogy egyszerűen igen, ez a kis évkorszak az lényegesen hosszabb volt.
az nem a Mandel minimummal kezdődött, hanem nem, az 1300-as évektől, így van. Ez mondjuk teljességenként változó, egy ilyen plusz-minusz 20 évvel. Igen. A Mandel minimum meg, amit látjuk, 1650, ha jól emlékszem? 1650 és 1715 között. Akkor 350 évvel később kezdődött. Akkor 350 éve volt jégkorszak, nem egy kis jégkorszak. Tehát valamilyen vulkáni eredetű indítatása volt a... Nem tudjuk, mitől volt. Hát az, hogy milyen... És az úgynevezett globális felfedezés, és most visz ki minket ebből a rendkívül kedvező tanékfeladó időszakon, körüljünk el. A széniót, hogy az emberiségnek az egyébként cselekedett eddig. Nagyjából. Vannak egyébként visszamenőleg ilyen 10 000 évre, visszamenőleg szép görbék és mindenféle rekonstrukciók, úgyhogy azokat is érdemes majd az érdeklődőknek felkeresni és megvizsgálni. Igen, a csillagászati vonatkozású csillagászati kérdése. Egy tudom, a kettőnk után nem tudtunk a közelben szupermillagokban ást, ő leírt egyet a haszontajánlóval 1600-ünkre. Valószínűleg azon az időben jelentősen meg kellett, hogy nőzzön a kozmikus kivágyulás, hiszen ez lehetőleg közel volt hozzá a szupermilla. Van ennek valami tudatható hatással réghajlatra bármi egyetünk ebben? Hát ugye ez többé-kevésbé akkor Maunder minimum tájéka, tehát ennek is lehet köze. Ugye az, hogy nem látunk szupernovát, az nem azt jelenti, hogy nincsen, illetve nem feltétlenül csak szupernovákból indulhatnak kozmikus részecskék, tehát nagyon sok egyéb folyamatot is ismerünk. Nem kell szupernovának lenni, elég, ha csak nova. Tehát, hogy sok jelenség szolgáltathat eredmény, tehát eredményezhet kozmikus részecskéket, nem feltétlenül szupernova, illetve hogy a szupernovák közül sem látjuk azokat, amik a tejútrendszer túloldalán vannak, és elfedi őket a por és a sűrűbb csillagmezők a szemünk elől. Ugye azért szoktuk könnyen felismerni a extragalaktikus szupernovákat, tehát amiket más galaxisokban meg tudunk figyelni, és a saját galaxisunkban pedig nem. Tehát azért a kozmikus sugárzásnak a mértéke többé-kevésbé ilyen 100 és 1000, meg nem tudom, mondjuk 10 000 éves időskálán többé-kevésbé egyenletes. És aztán ugye jönnek azok a nagyobb változások, amik millió évesek, amelyek a naprendszernek a galaxisbeli helyzetéből adódóan jelentkeznek. Igen. A neutrino riasztása, te feliratkozol? Nem. Egyszer próbáltam feliratkozni, de aztán valahogy nem sikerült, nem kaptam rá a választ. Uh-huh. Ugye az elvileg a szupernovát jutott eszembe, hogy a 3 órával előbb jelentkezik, mint a gammasugárzás. Uh-huh. És aha. Majd megpróbál megint. Nem, szupernovában nem vagyok otthon. Tehát ugye a csillagászatra is igaz az, ami minden tudományterületre ma már, hogy nagyon specifikus területet vizsgálnak az egyes kutatók, és aztán a egy szobában dolgozók sem nagyon értik, vagy ismerik azt, amit a másik végez, és akkor sokat kell konzultálni egymással, hogy értsék egymást, még akkor is, hogyha mondjuk egy konferenciára mennek, és a téma az valamennyire összeköti őket. Tehát, igen. Nézzük meg a földrengés és a... Földrengés, igen. Volt egy ilyen összehasonlító grafika. Igen. Földrengés. Ez az előbb, igen. Igen. Ez a V, az a napfolt szám. 1800 után túl durván... És ez pedig a földrengés. Előtte meg én nem látok akkora. Ebből nehéz, igen. Jó. Korra álltatni. Igen. Most akkor ott történt valami, vagy nem? Tehát ezt egy másik tengelyeként megnézni. Igen. Meg egy másik cikket is megkeresni. Ugye? Igen. Ez egy kivétel, mert ez a SP az egy
konferencia kiadvány szerintem, úgyhogy... Tehát ez a második felében inkább ellentétes. Azt mondom, hogy fordított arra, vagy hát nem tudom, hogy igen. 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 Ott meg nem. Hát, tehát a napfolt szám, ugye, az a V-vel jelölt, és ez pedig a földrengéseknek a száma itt alul. Ha jól látom. Vagy nem? Vagy mi ez a... Pontosan. Földrengések száma. A vulkán, nem? Vulkán. Explosive eruptions. Igen, a kitörések száma. Igen. Vulkán kitörések száma. Oké. Aha. Olyan nagy különbség a vulkán kitörésben, valamivel több energiát adunk fel a talapot. Ja, a dupla V az a napfolt? Szerintem az a Wolf szám lehet. Akkor viszont... A Wolf szám az pedig a, ugye a napfolt szám, igen. Ami azt jelenti, hogy amikor sok a napfolt, akkor kisebb a kozmikus sugárzás. Hogy vagy következetlen a két gömb, hogy tehát mi történt a 1800 előtt, úgy hirtelen... Hát, tehát igazából nekünk az ellentétes ez a kedvező. Tehát ez az igazoló. Ez kevésbé igazoló, de hát de mondjuk... Hát azért, mert hogyha kisebb a naptevékenység, akkor több a kozmikus sugárzás, tehát akkor a... amit tudjuk, hogy nem feltétlenül van így, de a cikk azt állítja, hogy az az magyarázat, hogy a vulkáni kitöréseket az idézi elő, vagy az segíti elő, hogy a képlékenysége megváltozik a magmának. Kedvenc példázatáim egyik egy régi barátom, aki nem a matematikusnak, és amikor elkezdtek statisztikát tanulni, akkor a tanár fölírt a táblára két darab számsort, és megkérte a diákokat, hogy tippeljenek, hogy melyik a véletlen számsor. Mindenki rosszul tippelt. Mert hogy a valódi véletlen számok között, amiket nem a tanár generált, az egyre diákokat átterje velem, azok között sokkal több volt az ismétlődés, meg a látszólagos sorozat. Uh-huh. Ezek, amiket úgy hívunk, hogy a számok játékai. Véletlen egybeesések. Rövid idősoroknál az ember mindig talál valamit, amiben véletlen egyben lehet esni. Vannak matematikai módszerek, amelyek bizonyos konfidencia szintet... én bízom benne, hogy valamennyire... Igen. A korreláció számítás lényege, hogy a korreláció nem oksági kapcsolat. Ennek tankönyvi példájaként azt szokás emlegetni, hogy valamikor a 20. század közepén csináltak egy borzalmasan hosszú, 6-7 évtizedre visszatekintő számítás Svédországban, és megállapították, hogy olyan elképesztően szignifikáns 4-9-es szintű korreláció figyelhető meg az élbeszületések és a tárgyében észlelt gólyafészkek száma között. De ebből nem következik, hogy a gólya hozza a gyereket. No, más valaki kérdés, hozzászólás nincsen, akkor köszönöm szépen még egyszer a jelenlévőknek, hogy eljöttek. Külön a kísérleti eszközt és annak bemutatását, az tényleg nagy élmény volt, és jöjjenek máskor is.